Sziasztok! Üdv ismét a csatornán! Hát bő 2 éve nem töltöttem fel már videót, sőt, igazából nem gondoltam, hogy még valaha fogok. Történt ugyanis, hogy annak idején, amikor még nagyon lendületben voltam, mondjuk úgy, készen volt már 4-5 teljes videóhoz való anyagom, egy bő havi munkám. Aztán a külső Winchester, amin ezeket tároltam, sajnos megadta magát, és nem lehetett róla lementeni, úgyhogy az egész ment a lecsóba. Na most gondolhatjátok, hogy ilyenkor az ember nem szívesen áll neki újra videót szerkeszteni, vagy akármit csinálni, videót felvenni, hát elment a kedvem az egésztől, úgyhogy hogy mégis visszatértem, annak az az oka, hogy feleségem laptopját éppen eladósorba bocsátottuk, és mentettük el róla minden anyagot. Aztán előkerült az egyik trabis kalandunknak a teljes videóanyaga. Végignéztük, nosztalgiáztunk egy kicsit, újra átéltük az egészet, és ezt az anyagot azért csak érdemes lenne összevágni nektek. 2022 nyarán, akkor még barátnőmmel, Laurával tervezgettük ezt a túrát. Egy amolyan balkáni trabis körutazást terveztünk, ugyanis látta az eredeti Dacia-s videóimat, és kedvet kapott hozzá, hogy egy ilyet csinálhatnánk közösen is, mert hatalmas nagy kaland. Azért mondtam, hogy akkor még barátnőmmel, mert azóta szerencsére már feleségem, és szeretett gyönyörű kis leendő iker kislányaink anyukája is egyben. Az eredeti útvonalunk a Zalaegerszegtől Korfuig vezetett. Spliten, Neumon, Dubrovnikon, Kotoron, valamint Albánián belül Duresen és Szarandán keresztül, valamint még Párgát szerettük volna megnézni. Nem mondom, hogy sajnos, de nem teljesen így alakult. Erről majd a videó során bővebben beszélek, hogy miért nem erre jöttünk visszafelé. Hát 2002. júniusában kezdtünk neki a felkészülésnek. Kezdtük azzal, hogy nyilván, hogy a Trabantot teljesen újszerű állapotba hoztuk mechanikailag. 4 új fékrendszert kapott, új fékvezetékekkel, új kerékcsapágyakkal. A futóműben minden át lett nézve, minden újra zsírozva, teljesen tökéletes állapotba került. Az autó hajtásláncát is teljes egészében újraépítettem. Ebben Erdei Zsolt híres Trabant tuner volt a segítségemre. Egy túlméretes hengerszettet kapott, körülbelül 700 köbcenti egyébként. Regenerált, kibalanszolt főtengellyel, új vezérműtárcsákkal, az összes tömítés új lett a motorban, a gyújtása új lett teljes egészében, valamint kapott egy rozsdamentes 35 mm-es kipufogórendszert. Ezen kívül nyilván friss műszaki vizsgát is kapott az autó. Miután mindezzel elkészültünk, elvittem egy tesztútra a Trabit, hogy azért ne élesbe derüljön ki, hogyha valami baja van. Körbe utaztam vele a Balatont, ez körülbelül egy 250 km innen Zalaegerszegről kiindulva. Egyedül a főfékhengeren volt az, ami elkezdett folyatni, úgyhogy a nagyút előtti utolsó napon sikerült egy utolsó felelhető gyári darabot találnom főfékhengerből, Sziget-Szent Miklóson egy kis autósboltban. 2002. július 29-én pénteken indultunk el végül. Előtte nap az teljes egészében már a készülésre ment rá, úgyhogy már egyikünk se ment dolgozni aznap. Igazából reggeltől estig pakoltuk az autóba, amit csak tudtunk. Elképesztő, hogy a Trabantba milyen mennyiségű cucc fér be. Tehát gondoljátok el, vittünk sátrat, székeket, asztalt, konyhai edényeket, gázsütőt, egy hűtőládát tele kajával, több doboznyi száraz süteményt, 2-3 karton ásványvizet, egy karton sört, matracot, az aláfekvőt, és még ezen felül nyilván a ruhákat, WC papírt, tisztálkodó szereket. Természetesen szerszámokból és pótalkatrészekből is felszerelkeztem bőségesen. Igazából vittünk tömítéseket, gyertyákat, gyertyakábeleket, égszíjat, biztosítékokat, és az eredeti karburátort is egy szett új tömítéssel. Szerszámokból pedig a legszükségesebbek kerültek be, nyilván a gyertyakulcs, egy csavarhúzó és egy villáskulcskészlet, drótkefe. 2022. július 29-én pénteken reggel indultunk el Egerszegről. Az első napi célunk az volt, hogy érjünk el Splitbe és találjunk egy kempinget. Szállás szokásunkhoz híven sehol nem foglaltunk előre, improvizálva a legjobb mindig.
Letenyén teletankoltunk, lecsekkoltam a főfékhengert még egyszer, de minden rendben volt, mentünk tovább Horvátországba. Csodaszép időnk volt végig. A hosszabb végátételnek köszönhetően kényelmesen tartottuk a kamionok tempóját az autópályán végig, nem képeztünk forgalmi akadályt senkinek. Az emberek imádták a Trabit, mindenki, de tényleg mindenki mosolygott, integetett, lájkolt minket útközben. Mindenkinek tetszik. Egy autópálya fizetőkapunál a kezelő konkrétan lezárta a sorompót, kiszállt a kabinjába, hogy lefotózzon minket, ez már tényleg nekünk volt kellemetlen, mert addig a teljes sor állt mögöttünk. Kár, hogy erről nem csináltunk se képet, se videót. Probléma nélkül értünk le Splitbe, ahol megnéztünk 2 kempinget, az egyik teljesen tele volt, a másikban ugyan volt pár hely, de nem volt szimpatikus, egymás hegyén hátán voltak az emberek. Végül Omisba mentünk tovább a Galeb kempingbe, ott találtunk szuper helyet a parthoz közel, így végül itt táboroztunk le összesen 2 éjszakára. Aznap este még elautóztunk vacsorázni a helyiek által ajánlott Jesenice településen lévő Restaurant Astoriába, ahol szuper grilltálakat ettünk, majd visszatértünk a kempingbe és eltettük magunkat holnapra. Első nap összesen 640 kilométert tettünk meg. Másnap, szombati nap volt, későn keltünk föl. Délelőtt Laurám elment futni, majd miután visszaért és összeszedtük magunkat, összeírtuk Split főbb nevezetességeit és megindultunk a város felé. Odaérve a belváros szélén leparkoltunk, majd besétáltunk a központba. A hajókikötőnél megebédeltünk egy étteremben, majd gyalogosan bejártuk a belvárosba található nevezetességeket. Találtunk egy kis céget, aki Piaggio apikkal viszi körbe a turistákat, és mivel sosem tudtam elvinni egy körre a saját egyszemélyes apémmal Laurát, így befizettünk egy ilyen tuktukos városnézésre. El tudtam mindig kicsit Piaggióval. Girlfriend always said that I should take her for a ride, but I could not because there is no second seat. Now is the opportunity. Yeah. Mivel a belvárost bejártuk gyalog, így inkább a kieső, magasabban fekvő, szép kilátású helyeket preferáló útvonalra mentünk el. Csodaszép város Split, ajánljuk mindenkinek! Janit is kezdve levideózzuk. Hát ez egy csoda. Jó, de szép. Azt már csak azért is Miután visszaértünk a Trabihoz, mentünk a part közeli utakon még egy karikát vele, és hazaindultunk a kempingbe.
Útközben egy benzinkúton teletankoltam másnapra, meg szokás szerint átnéztem az autót picit, de mindent rendben találtam. Hello, Jani! Ezt is megörökítettem, miért ne? Este megettük az otthonról hozott szendvicseket, most nem mentünk el vacsorázni. Mentjük, amit hoztunk. Utána kiültünk a stégre egy üveg finom vörösborral, és gyönyörködtünk a naplementében és az esti fényekben. Júli 31-én vasárnap reggel Laurám elment futni a nap felkeltében, amíg visszaért nagyjából össze is pakoltam a kempingben, lefürödtünk, megreggeliztünk, és útnak indultunk dél felé. Eredetileg Kotort terveztük bejárni késő délután. Természetesen nem foglalkoztunk az autópályákkal, végig a tengerparti utakon mentünk, szemnél szebb helyeken járva. Többek között betértünk Neumba, Bosznia-Hercegovina népszerű üdülővárosába, majd Dubrovnikba is. Aztán itt jött az első bukkanó az úti tervben. Eredetileg hasonló útvonalon szerettünk volna visszafelé is jönni, és ekkor megnézni Dubrovnikot, esetlegesen meg is szállni itt, de mint kiderült, ez sajnos nem lesz lehetséges az erdőtüzek miatt. Éppen erdőtűz van, nézzétek. Oda ment egy csomó tűzoltó. Az utakat ellepték a tűzoltókocsik, helikopterekkel hordták a tengervizet is, és sorra zárták le az utakat.
Mi délfelé még szerencsésen átjutottunk, de már készültek a parti utakat is lezárni mögöttünk. Ez a mai napunkat ugyan nem befolyásolta, inkább a visszautat kellett majd újra gondolnunk, úgyhogy mentünk tovább Kotor felé. Ezután jött az újabb bökkenő a horvát-montenegrói határon. Nem értettük pontosan, valamilyen konfliktus volt a két állam között, aznap délelőtt a korábbi órákban, de a határnál ennek eredményeképpen minden autót tüzetesen ellenőriztek, így végül 8 órát várakoztunk és araszoltuk a határig. Fél 12 volt, mire átjutottuk a határon, majd fél 1 környékén sikerült szállást találnunk Biellában, a parkhotelben. Hihetetlen korrekt volt a hotel személyzete, 25 euróért kaptunk egy csodás szobát reggelivel kettőnkre, és ez még nem minden. Konyha ugyan nem volt már nyitva, de megkérdeztük, hogy lehet-e még valamit enni, erre a személyzet összeállított kettőnknek egy nagyon guszta hidegtálat, és egy fillért nem voltak hajlandóak elfogadni érte. Na ezt nevezzük vendégszeretetnek. A szoba is szuper volt, és jól kialudtuk magunkat. Augusztus 1-én hétfőn reggel megreggeliztünk a hotelben, majd a Trabiban kicseréltem a féklámpa biztosítékát, mert még éjjel beparkoláskor észrevettem, hogy nem működik egyik oldali féklámpám sem. Remélem nem régóta volt így. Ezután a gyönyörű öblöt körbeautózva átmentünk a közeli Kotorba. Bejártuk a történelmi belvárost, majd megmásztuk a hegyoldalban található várat több ezer lépcsőn keresztül. Mondanom sem kell, Laura ma nem ment el futni ezután. Nekem meg egy hétre elég kardió volt. Jaj, milyen Kotor. Fú, meghalunk. Nem magasan. Elértünk a tetejére a várnak. Szerintem lehetett 3000-4000 lépcső, Jani. Még visszamentünk megebédelni az óvárosba, majd nekiindultunk a mai utazásnak.
Eredetileg erre a napra már a gyönyörű albániai Durrest terveztük, de az előző napi hosszú araszolás miatt annyi időt vesztettünk, hogy inkább ezt kivettük a programból, és egyenesen Szarandát vettük célba, ahol a kompok mennek. Egész este úton voltunk, én vezettem, Laura aludt, úgyhogy nem volt, aki videózzon az albán autópályákon. Éjjel volt egy meleg helyzetünk is, egy nagyon hosszú lejtős szakaszon Albániában elkezdett elmelegedni a fékünk. Gyorsan kizumoltam a navigáción, és láttam, hogy nem lesz kanyar kilométereken keresztül, úgyhogy hagytam üresben kigurulni az autót. Megfutottuk a 140-et is, ami egy Trabantban elég félelmetesen hangzott, de stabilan feküdte az utat, úgyhogy szerencsére lassítanunk nem kellett, nem volt baj. A legközelebbi ilyen hosszú túránkra azért beszerzek egy tárcsafékszettet, mert a dobféknak megvannak a határai, főleg megpakult autónál. Végül hajnali 3:30-re értünk a Szarandára, szállást már nem is álltunk neki keresni, Laura úgyis aludt mellettem, úgyhogy félreálltam egy nyugodt helyen a beachtől 100 méterre, bezártam az autót, fölraktam a függönyöket és lefeküdtem mellé én is a vezető ülésben. Reggeli aludtunk, hát nem mondom, hogy kényelmesen, de valahogy sikerült. Itt vagyunk Szarandán, augusztus 2-a van. Várunk a kompra, mert innen fogunk átmenni Korfura. Jani a papírokat intézi éppen. Nektek. Itt ott fürödtünk, ott vannak a tusolók, megpróbálom, ott tusoltunk, ott az a 2 tusoló. Itt a part, és ott fönn szálltunk. Vagy raktuk le az autót, megfürödtünk, gyorsan elkészültünk, megreggeliztünk, és most itt fogunk bemenni ebbe az expressbe. Ott van Jani, és ide fogunk bemenni. Ez a Szaranda Express. 10 óra körül szálltunk fel a kompra, ami délután 1 körül érkezett meg a korfui kikötőbe. Jani kifeküdt. Itt feküdt. Megfotoltam. Kicsit elfáradt. Mire lejártunk és átestünk a határellenőrzésen, délután 2:30 lett. Korfun szerettünk volna rendes szállást, főleg a tegnapi autóvonalvós kalandunk után, úgyhogy megtankoltuk a kocsit a közeli úton és sorra mentünk a helyi kempingeken. Sajnos amelyiket jónak írták a neten, az teljesen tele volt, úgyhogy elautóztunk a Barbati Beachre, egy kiesőbb, de szép helyre, ahol szintén volt egy kemping, bár nem írtak róla jókat. Sajnos nekünk sem tetszett, de közvetlenül mellette volt egy sor apartman, gondoltam bepróbálkozok, hát ha mondanak valami jó árat. Hát mondtak. 4 éjszakára, ha jól emlékszem, 220 euró volt kettőnkre, azzal az apró kellemetlenséggel, hogy 2 éjszaka után egy másik apartmanba kell majd átköltöznünk. Így maradtunk hát 4 napra, nagyon szuper, teljesen felszerelt légkondis 50 négyzetméter körüli apartman volt mind a kettő. Aznap elmentünk még egy szupermarketbe, hogy a hátralévő napokra vegyünk reggelinek valót, majd visszatértünk a szállásra. Az apartmanhoz tartozott egy tengerparti étterem is, így egy jó fürdőzés után itt vacsoráztunk és eltettük magunkat holnapra. Harmadikán reggel megreggeliztünk, majd a parton töltöttük az egész délelőttöt.
Ebédelni ismét a szállásnál ettünk, mert nagyon elégedettek voltunk este is az étellel. Ebéd után megcéloztuk Korfu legmagasabb pontját, a Pantokrátor hegyet. Ám előtte gyorsan átgurultam a szállástól 200 méterre lévő autószervizbe kérni 2 nagyobb villáskulcsot, mert a generátor szíján kellett kicsit feszíteni. Aztán elindultunk hegyet mászni. Gyönyörű szerpenténes út vezetett fel a hegytetőre, volt pár kanyar, ahol még egyesbe is vissza kellett kapcsolni, de nagyrészt második-harmadik fokozatban felvitt minket gond nélkül a trapi. Fent volt egy csoport idősebb német turista, akik egyből körbeállták az autót, nem hittek a szemüknek. Mosolyogva gratuláltak a trabinkhoz és a kalandhoz. Innen lefelé már elővigyázatosságból több szakaszban ereszkedtem le, megálltunk 3-szor is pár percre hűteni a fékeket, de nem volt különösebb gond. Innen Cassiopi településre vezetett utunk, ahol sétáltunk egyet, majd megvacsoráztunk egy tradicionális görög tavernában. Este még elautóztunk Korfu városba is, ahol sétáltunk egy nagyot és bejártuk a főbb nevezetességeket. Mire visszaértünk a szállásra, már sötét volt. Negyedikén reggeli után átköltöztünk az új apartmanunkba, majd megindultunk körbejárni a szigetet autóval, illetve kompjegyet venni másnapra. Délután aludtam egy nagyot, Laura szokás szerint elment futni, este a szálláson pedig ettünk az étteremben. Korán lefeküdtünk, mert hajnalba indultunk Párgára. Ötödikén hajnalban magunkhoz vettünk pár szendvicsnek valót, és leautóztunk Lefkinibe a kompkikötőhöz. A legkorábbi kompra szálltunk fel 6:30-kor. Hét 45 körül kötöttünk ki Igumenicán, onnan leautóztunk Párgára nagyjából 3 óra alatt. Párgán leraktuk a trabit és nekiálltunk gyalog a városnak.
Itt vagyunk Párgán. Nem is igaz. Akkor úgy mondod. Siófok. Siófok. Meg a Fonyódi kilátó, bocsánat. Fonyódi kilát. Találtunk egy Mike's Bar nevű szuper hangulatos reggelizőhelyet, így itt rendesen meg is reggeliztünk angol módra. Körbejártuk a várost és nevezetességeit, fürödtünk egyet a tengerben, délután 3-kor megebédeltünk, majd az este 6-os komppal visszaautóztunk Lefkimibe, onnan pedig haza. Hatodikán reggeli után összepakoltunk, beraktunk mindent a trabiba, hisz el kellett hagynunk a szállást délelőtt. Interneten tudtunk kompjegyet foglalni, ezúttal az olaszországi Ancónába. Ezt úgy rögtönöztük, mert a híreket figyelve sajnos egyre durvábbak tűnt az erdőtüzes helyzet Horvátországban, és nem akartunk kockáztatni. Csak késő este indult a komp, így a nap további részét még Korfun töltöttük. A fővárosban egy street foodos étteremben ebédeltünk, majd egy közeli beachen töltöttük a délutánt. A strandbüféjében vacsoráztunk, majd átmentünk a komp kikötőbe. Este 11 körül állt be a komp, amire igyekeztünk az elsők között feljutni, hogy legyen fekvőhelyünk, de sajnos nem jártunk sikerrel. Mire felértünk, a beltéri fekvőhelyek már elfogytak. Sziasztok! Utólag ez nem is baj. A kemping cuccainkkal prima kis fekhelyet alakítottunk ki a külső fedélzeten, az időjárás szuper volt, a másnap reggeli napfelkelte pedig kárpótolt minden kényelmetlenségért. 7-én a nap nagy részét még a kompon töltöttük. Ettünk, ittunk, nézelődtünk, beszélgettünk. Délután 5 volt, mire kikötöttünk Ancónába, és megindultunk észak felé. Konkrét úti cél nélkül elkezdtünk a Bookingon körülnézni olcsó szállások terén, végül nagyon szuper ajánlatot találtunk. Riminiben kettőnkre 32 euróért sikerült egy 3 csillagos hotelben egy 7. emeleti tengeren néző, klímás szobát találni reggelivel és ingyenes parkolással. Ennyiért a Balatonon is esélytelen lenne. Elautóztunk át Riminibe, és itt töltöttük az estét. Este sétáltunk egy nagyot, ettünk egy klasszikus olasz pizzát, beültünk iszogatni egy hangulatos bárba, majd aludni mentünk valamikor hajnal 2 környékén. 8-án reggel megreggeliztünk a szállodában, majd egy órára kimentünk az olasz tengerpartot is kiélvezni. Fürdés után összepakoltunk, elhagytuk a szállást, majd megindultunk Laura bagancslistás helye Velence felé. Délután 1:30 környékén érkeztünk meg. Leraktuk a trabit egy parkolóházban, majd megindultunk gyalogosan, nevezetességről nevezetességre haladva Velence belvárosában. Meg is ebédeltünk ismét egy hangulatos pizzériában, majd miután megnéztük, amit csak tudtunk, ideje volt kihúzni még egy tételt a bakancslistáról. Befizettünk egy gondolás városnézésre is.
Szent Mártér. Köszönöm. Elségszik, hogy ide. Végigjártuk a várost egészen a Szent Márk térig, majd innen vízitaxival mentünk vissza a kiindulási pontig. Este fél hét környékén ültünk vissza az autóba, és egészen hazáig mentünk autópályán, egy rövid pihenővel és tankolással Szlovéniában. Utazás tekintetében ez volt a leghosszabb nap, több mint 760 kilométerre. Hajnali 2:30 volt, mire Zalaegerszegre értünk. Hát így ért véget a kis utazásunk. Egy hatalmas, szuper kaland volt, mindenkinek nagyon ajánlom a hasonló őrültségeket. Mi most egyelőre a babákkal nyilván nem tervezünk hasonló útra menni, de későbbiekben biztos, hogy majd valami kalandot együtt is kitalálunk, mert ezek az élmények maradnak meg igazán. Aztán, hogy bírta a Trabi? Hát zokszó nélkül bírta az egész utat. A teljes 3000 akárhány száz kilométer alatt egy féklámpa biztosítékot kellett kicserélnem, illetve az égszíjon kellett egyet feszítenem. Sokszor olvasom a fórumokon, hogy nagyon szidják a Trabantokat, hogy ezek mekkora szutyok autók voltak, és ezzel egyáltalán nem értek egyet. Én azt mondom, hogy a szocialista kornak talán a legmegbízhatóbb, legegyszerűbb kis autója volt. Én akárhova elmennék indulni vele, úgyhogy egyszer az autó össze van rakva jó állapotban, mert az biztos, hogy oda is érek vele bárhova, ahova elindulok. Tehát egy nagyon egyszerű, nagyon költséghatékonyan használható, bárhol javítható kis szerkezet, és tényleg én úgy gondolom, hogy ez az autó csak és kizárólag dicséretet érdemel, mert nekem nagyon benőtte magát a szívembe. Hát köszönjük, hogy megnéztétek a videónkat. Azt most nem ígérem, hogy a közeljövőben én fogok feltölteni bármit is a csatornára, de ha lesz hasonló későbbi kalandozásunk, utazásunk, arról biztos, hogy fog videó készülni, úgyhogy azt majd valószínűleg fel is fogom tölteni a csatornára előbb-utóbb. Addig is minden jót kívánok nektek, és köszönöm még egyszer, hogy megnéztétek. Sziasztok!